Jó estét kívánok, kedves nézőink! Önök a Kiskörös Televízió híradóját látják 2024. június 10-én, hétfőn pontban 19 órakor. Nézzük mai legfontosabb híreinket! Június 9-én lezajlottak a választások. 8-an vehettek át elismerést a Városi Pedagógus Napon. A bajnokság 10. helyén végzett a kiskörösi LC Vármegyei első osztályban szereplő csapata. A tegnap lezajlott önkormányzati választáson Kiskörösön a választók 57,32%-a járult a szavazóurnákhoz, ami magasabb részvételi adat, mint az 5 évvel ezelőtti. Domonyi László már 5. alkalommal indult az önkormányzati választáson, így ő lesz továbbra is Kiskörös polgármestere. A 11 fős képviselőtestület 5 új taggal működik a következő 5 évben. Mint az köztudott, 2024. június 9-én önkormányzati és európai parlamenti választásokat tartottak Magyarországon, melynek keretében képviselőket küldtünk az Európai Parlamentbe, a vármegyei önkormányzatokba, valamint megválasztottuk Kiskörös polgármesterét és a helyi képviselőtestület tagjait is. A nemzetiségi önkormányzatok és a vármegyei közgyűlés összetétele is most dölt el a szavazatok tükrében. A névjegyzékben szereplő kiskörösi választópolgármester polgárok száma 11.157 fő volt, ebből 57,32%, azaz 6.395 fő ment el szavazni városunkban. A számolás menete a következő volt, elsőként a polgármester jelöltre leadott szavazatokat kellett összesíteni, azt követően a 8 egyéni választókerületben az egyéni választókerületi jelöltekre leadott szavazatokat kellett összesíteni, így kiderült, hogy egy-egy választókerületben ki az, aki a legtöbb szavazatot kapta, így a képviselőtestületbe ő képviselheti a választókerületet, és ugye a úgymond töredék szavazatokból, a kompenzációs listáról pedig 3 képviselő kerül be. Ezután számlálták össze a vármegyei közgyűlésekre leadott szavazatokat, végül pedig az EP választás szavazólapjai következtek. A helyi választási bizottság a nemzetiségi szavazólapokat összesítette itt a polgármesteri hivatalban, hiszen azokat nem a szavazókörben a bizottság számolta, hanem külön a helyi választási bizottság feladata volt, tehát a szlovák, a német és a roma szavazólapok azok itt bent kerültek megszámlálásra. Ez azt jelenti, hogy a választások napján először az derült ki, hogy a következő 5 éves ciklusát kezdheti meg Domonyi László, aki 2006 óta irányítja Kiskörös polgármesterként. A jelenlegi képviselőtestület tagjainak mandátuma október 1-jéig tart, ezután kezdi meg munkáját az új testület kiegészülve a most megválasztott képviselőkkel, Kecskeméti Jánossal, Barkóczi Lászlóval, Kisné Aszódi Daniellával, a kompenzációs listáról bekerült Szabó Adriánnal, a Kiskörösért Egyesület jelöltjével. Június 6-án a Petőfi Sándor Művelődési Központ Színházterme adott otthont a Városi Pedagógus Napnak, ahol ez évben is számos elismerést adtak át. A város óvodásai és iskolásai színvonalas műsorokkal készültek az ünnepségre. Kiskörösváros önkormányzata, valamint a Kunság Média Nonprofit Kft. Szervezésében idén is megrendezésre került a Városi Pedagógus Nap, amely alkalmat adott arra, hogy köszönetben részesüljenek a pedagógusok mindazért a munkáért, amelyet végeznek. Június 6-án a Petőfi Sándor Művelődési Központ színház termében gyűltek össze Kiskörösváros oktatási intézményeinek pedagógusai, akiket Domonyi László polgármester köszöntött. Egy-egy tanító vagy tanárnéni olyan útmutatást adhat, amely egy életen át elkíséri gyermekeinket. A jó pedagógus megtalálja a gyermek legjobb énjét, segít kigyomlálni a növekedést gátló elemeket, és elindítja egy olyan úton, amellyel a társadalom leghasznosabb tagjává, igazi emberré teszi. A nemzet sorsát, jövőjét a tanárok, tanítók tartják a kezükben. Az ünnepségen ebben az évben 8 pedagógus munkáját emléklappal is elismerték, amelyeket Domonyi László városunk polgármestere, valamint Filus Tibor, Kiskörösváros önkormányzata kulturális, turisztikai és sportbizottságának elnöke adtak át.
A kiskörösi óvodákból Kővári Gáborné kiskörösért emléklapot vehetett át. A Kevi Harangvirág óvodájából Dénes Istvánné kiskörösvárosért emléklapot, valamint pedagógus szakszolgálati emlékérmet, Ba Istvánné pedig kiskörösvárosért emléklapot kapott. A Károli Gáspár Református Egyetem pedagógiai karának nevében aranyok levelet vehetett át a Szódi Pálné, a Kevi Harangvirág óvodájának dolgozója. A Kevi Petőfi Sándor általános iskolájából emléklapot vehetett át Grausza Jánosné tagintézményvezető. A Kevi Petőfi Sándor gimnáziuma és technikumának dolgozói kollektívájából emléklapot vett át Filus János, valamint Donátné Belák Katalin. A Bács-Kiskun vármegyei pedagógiai szakszolgálat tagintézményéből emléklappal ismerték el Domonyiné Borbényi Katalin lelkiismeretes munkáját. Az ünnepségen a helyi óvodák és iskolák gyermekei adtak ünnepi műsort, így mondva köszönetet a pedagógusok áldozatos munkájáért. Felléptek a kiskörösi Szólam Ami és a kiskörösi Egymi diákjai. Emellett a kiskörösi óvodák Kőrisfa óvodájából, valamint a Kevi Harangvirág óvodájából is érkeztek gyermekek, hogy műsorral kedveskedjenek a megjelent pedagógusoknak. A Kevi gimnáziumából Városi Miriam, Nemes Krisztián, Kohut Zalán, Mester Máté és Arató Lóránt szintén műsorral köszöntötték a pedagógusokat. Az ünnepség zárásaként Spajcs Igor, a Tender Hungária Kft. És a Duna Part Fest alapítója számítógépeket ajánlott fel a kiskörösi Bem József általános iskolának, a Kevi Petőfi Sándor általános iskolájának, a kiskörösi Egyminek, valamint a Petőfi Sándor művelődési központnak. Szentmisével, ünnepi megemlékezéssel és koszorúzással tartott megemlékezést Kiskörösváros önkormányzata június 4-én a trianoni békeszerződés aláírásának 104. évfordulója alkalmából. Június 4-e a trianoni békeszerződés napja, mely immáron 104 évvel ezelőtt történt, azonban a mai napig vérző szívvel emlékeznek meg a magyarok. E nap alkalmából Kiskörösváros önkormányzata szentmisével, ünnepi megemlékezéssel és koszorúzással tekint vissza a meghurcolt Magyarországra. A megemlékezés este 6 órakor a kiskörösi katolikus templomban vette kezdetét egy szentmisével, melyet Tóth Tibor katolikus plébános celebrált. Ezt követően az ünnepi megemlékezés 19 órától az országzászlónál folytatódott, ahol a nap folyamán díszőrséget álltak a Kiskörös helyőrség nyugállományú a klubjának tagjai, Faggyas István nyugállományú őrnagy, az egyesület elnöke, Melher Sándor nyugállományú őrnagy, az egyesület szociális bizottságának elnöke, Jakab József nyugállományú főhadnagy, az egyesület kultúrfelelőse, és Benics László nyugállományú zászlós, az egyesület gazdasági vezetője. A himnusz közös eléneklése után Filus Tibor, Kiskörösváros önkormányzata kulturális, turisztikai és sportbizottságának elnöke osztotta meg gondolatait a jelenlévőkkel. Beszédében a trianoni békeszerződés szomorú eseményeit és annak következményeit elevenítette fel. Az 1920. június 4-én délután fél ötkor a Versailles kastélykert nagy Trianon palotájában Benárd Ágoston népjóléti miniszter és Drasse Lázár Alfréd rendkívüli követ által aláírt magyar békeszerződés a 20. századi magyar történelem legnagyobb nemzeti traumája. A 14 részből álló szerződés szigorú területi rendelkezései és a korábban meghirdetett wilsoni elvek elvszerűtlen végrehajtása sokkolta a magyar társadalmat. A békeszerződés eredményeként a Magyar Királyság Horvátország nélkül számolva elveszítette területének 67%-át, ami az addigi 282 ezerről 93 ezer négyzetkilométerre csökkent, lakóinak száma pedig 18 millió 200 ezerről 7 millió 600 ezer főre, a korábbi mindössze 43%-ára apadt. A program folytatásaként a jelenlévők először Mózer István előadásában hallgathatták meg az Ismerős arcok nélküled című dalát. Mintha leszakított haldokló virág, mint az 5 millió magyar, akit nem hallna nagy világ. Borba hullott mag, mi többé nem ered, ha nem vigyázol rá, olyanok leszünk mi is, nélküled.
Ezt követően Tóth Tibor katolikus plébános osztotta meg gondolatait az érdeklődőkkel. Beszédének zárásaként arra kérte a jelenlévőket, hogy mondjanak el közösen egy miatyánkot a magyar nemzet egységéért, a keresztény hit védelmében, valamint a nemzeti összetartozást erősítve. Az imádságot követően koszorúzás következett. Az országzászlónál elsőként Kiskörösváros önkormányzata nevében Domonyi László polgármester és Szedmák Tamás alpolgármester, majd a kiskörösi polgári kör tagjainak képviseletében dr. Ábrahámné Kövesdi Mária és Zoboki Lajos helyezett el koszorút. A római katolikus egyházközség nevében Tóth Tibor plébános, Dobó Anita kántor és Tóth Katalin hitoktató helyezett el koszorút. Végezetül pedig a Felvidékről elüldözött Csejtei és Takács család nevében Takács Gábor koszorúzott. A városi megemlékezés zárásaként a jelenlévők Dobó Anita kántor előadásában hallgathatták meg az Ó én édes Jóistenem kezdetű régi székely himnuszt. Hazajöttünk, megáldott a csíksom jó Iszűz Mária. Hazajöttünk, megáldott a csíksom jó Iszűz Mária. Június 8-án szombaton családi napot és bemerítést tartott a Délalföldi Baptista Misszió kerület a Vadkerti tónál. Az eseményen minden a majálisok hangulatát idézte, emellett lelki programokkal is várták az érkezőket. A rendezvényen kiemelt szerepet kapott egymás megismerése és a közösségápolás. Június 8-án sokan érkeztek a környező településekről a Vadkerti tóhoz a Délalföldi Baptista Misszió kerület családi napjára, de érkeztek résztvevők távolabbról is. A helyi gyülekezetek, hát per a kiskörösiek, a sortvadkertiek, a kiskun, halasiak, szegediek, stb. Nagy összefogással szerveződik ez, mert a fő súly a sortvadkertiekre meg a halasiakra esett most szervezés szempontjából. A Délalföldi Baptista Misszió kerület családi napjának nem első alkalommal ad otthont a Vadkerti tó. A helyszín tökéletes, gyakorlatilag helyileg is tökéletes, mert gyakorlatilag a térség központjában helyezkedik el Sortvadkert, és az infrastruktúrája is nagyon szépen ki van alakítva, úgyhogy nem gondolkodunk más helyszínen. A dupla családi napokat, tehát azt, hogy Gyulán is tartunk, ott a Gellén birtok egy ilyen szabadidő központ, ott tartjuk a másik napot, ott is azt is megtartjuk, de ezt semmiképpen sem szeretnék lecserélni, ha csak a rajtunk fog állni. A nap során a gyülekezet tagjai a tóparton finom ételeket főztek, a gyerekek pedig játszottak. Minden a majálisok hangulatát idézte. Mindig hangsúlyt helyezünk, hogy egy lelki program is legyen benne, tehát egy olyan program, ami kicsit azért a majálist jelleget kiemeli ebből a szokásos majális jellegből, és ez pedig egy istentisztelet. A családi nap és az istentisztelet mellett szabadtéri bemerítést is tartottak. A baptista szó alámerítést jelent. A Bibliában sokszor előfordul ez a szó, a legtöbb magyar nyelvű fordítás keresztelésként fordítja. Mivel a baptisták bemerítik, nem leöntik a keresztelkedni vágyót, ezért nevezik őket így. A baptisták nem merítenek be csecsemőket, hanem csak hitüket megvalló hívő embereket. És örömünkre szolgál, hogy már a második ilyen alkalom van, 22-ben és most a második, amikor itt történik meg a tó adja magát, hogy a bemerítési alkalom, ami közösségünkhöz való csatlakozásnak ez a feltétel, ez a módja, hogy hitvalló keresztséget, bibliai formájú keresztséget gyakorolnak, akik a közösséghez csatlakozni szeretnének. A gyülekezetek helyileg ezeket a testvéreket fölveszik, megvizsgálják, és utána maga a szertartás kerül csak ide a Sortvadkerti tóhoz, ide a családi napra. Idén 6 bemerítkező volt, Kecskemétről 4-en érkeztek, ebből 3-an kárpátaljai magyarok, akik a háború elől menekülve érkeztek Magyarországra. Volt köztük egy kiskörösi és egy sortvadkerti bemerítkező is. A vármegyei első osztályban szereplő kiskörösi LC csapata június 1-én a Tisza-Kécskei LC második gárdáját fogadta a Revalópál sporttelepen. A június 1-i találkozó 8-3-as gólarányú Tisza-Kécskei győzelemmel zárult.
A kiskörösi LC vármegyei első osztályban szereplő gárdája június 1-én a bajnokság utolsó fordulójában hazai környezetben mérkőzött meg a Tisza-Kécskei LC második csapatával. A hazaiak játékát hullámzó teljesítmény jellemezte. Rengeteg helyzetet kidolgoztunk. Előrefelé játékunk, én azt mondom, hogy az rendben volt. Az mellett kijött, hogy nagyon sok helyzetet, de a védekezésünk az meg katasztrofális volt. Hát ez teljesen tükörképe volt az egész bajnokságnak ez a mérkőzés, mert voltak nagyon jó periódusok a mérkőzésen, és volt megint egy olyan jó 5 perc, amikor elvesztettük a mérkőzést, és kiestünk a ritmusból, nem tudtunk már visszajönni még egyszer, mert egyszer már visszajöttünk, még egyszer nem tudtunk visszajönni, és hát a végére teljesen szétestünk. Az első félidő 7. percében megszerezte a vezetést az ellenfél együttese, ezt követően egyenlíteni tudtak a kiskörösiek. Majd további 2 találatot tudott értékesíteni a Tisza-Kécskei gárda, így 3-1-es félidei eredménnyel vonultak pihenőre a csapatok. A Kécskei nagyon jó csapat, ők nagyon, de nagyon akarták ezt a sikert és első helyet. Ugye nekik nyerni kellett mindenféleképpen. Mi belementünk egy olyan játékba, amiben nem biztos, hogy bele kellett volna mennünk, de sajnos úgy csordogált a mérkőzés, úgy alakultak az események, hogy ezt nehéz volt megállítani, és kintről nem is nagyon lehetett. Ez belül lehetett volna megfogni a meccset, de nincs olyan vezérjelenség a csapatban, aki ilyen döntő pillanatokban az élet tud állni, és akár a védekezésbe be tud segíteni, akár a támadásokba. A második játék részben sorra lőtte a gólokat a Tisza-Kécskei gárda, míg a hazai együttes csupán 2-szer talált be az ellenfél kapujába, így 8-3-as gólarányú Tisza-Kécskei győzelem született. Aki kint volt a mérkőzésen, biztos egy jó szórakozott, mert rengeteg gólt látott, illetve nagyon sok helyzetet mind a két oldalról, főleg mi oldalunkra maradt ki 2 kapufa, parádésen védett a vendégkapus, ugye a vendégek középcsatára azt mondta, hogy ők csak egy zicsert hagytak ki. Mi meg kihagytunk kb. 6-7-et. Azért mondtam, hogy az elején lehetett volna ez 9-9 is ez a mérkőzés. A kiskörösi LC vármegyei első osztályban szereplő gárdája 28 lejátszott mérkőzés után 36 ponttal a tabella 10. helyén végzett a 15 csapatos bajnokságban. Most pedig nézzük a mai nap híreit, még egyszer röviden. Június 9-én lezajlottak a választások. 8-an vehettek át elismerést a Városi Pedagógus Napon. A trianoni békediktátum aláírásának 104. évfordulójáról emlékeztek meg Kiskörösön. Családi napot és bemerítést tartottak a baptisták a Vadkerti tónál. A bajnokság 10. helyén végzett a kiskörösi LC vármegyei első osztályban szereplő csapata. Kedves nézőink, köszönöm mai megtisztelő figyelmüket! Legközelebb új híradóval holnap 19 órakor várjuk Önöket. Aki lemaradt a mai műsorról, az megnézheti az ismétlést ma 21 órakor és holnap reggel 6 órakor. Híreinket továbbá visszanézhetik a Kiskörös TV közösségi média felületein. A híradót követően sportközvetítésünk következik, melyben a kiskörösi NKSZ-e csapatának és a TRD Soltgárdájának május 26-ai mérkőzését tekinthetik meg felvételről. Maradjanak velünk továbbra is, és nézzenek minket holnap is. Viszontlátásra!